Rozványi Dávid verse Fejér László Heródes angyalbőrben című festményéhez török tűnne hangján. Heródes a nagy király hősi pózban áll, hiszen ő a nappal és az éj, aki nagyját tette Izraelt. Nincs király, ki zsarnoknak tartaná magát, nincs ember, ki rossznak mondaná magát. Mindenki minden tettére felmentést talál, s csak a jó tettekből ír krónikát. Heródes kezében kard, vállán királyi palást. Egy uralkodó ilyennek látja magát, s feledi a vért, mi ujján piroslik. Mit számít egy após, fiú, feleség, a holtaknak kihallja történetét. A Betlehemről csak pár halász mesél, de áll a templom, s a királyi vár. Nem beszél majd senki a vérről, mely öntözte a földet, az elégetett ifjak hamuporát, már rég elfújta a szél. Mert minden felett győz a propaganda, az ismétlés megtermi igazát, csak a hatalom szava szent, minden más hazugság. A sarokban azonban kukacok készülődnek, hogy felfalják a zsarnoki önámítást. Kit ma imádtak, holnap majd átkoznak. De a csendes szó örökre fennmarad.